Hát sziasztok mindenkinek, április 15, ez egy újabb miket ettem első képkockája. Készítem a reggelit, ami mostanában az egyik kedvencem, ez a tojástortilla, vagy omlett feltekerve, zöldségekkel, egy kis sonkával, vagy bármivel. És az érdekessége, hogy bár kevés kalóriát tartalmaz, mégis eltelít, és abszolút nem vagy tőle éhes, jól laksz vele, és még finom is. És csak összehasonlításképpen mondom nektek, hogy a sima tortilla lap, amit megveszünk a Lidlbe vagy Aldiba, tegnap is ugye azt tettem, üresen 185 kalória, míg amit most készítek reggeli, az is ugyanannyi, de nem üres, mutatom. Nézzük meg akkor, hogy mi fér bele 185 kalóriába, hogyha nem egy üres tortillát akarunk enni. Akkor kerül bele egy sprényi olívaolaj, amire ment 2 tojás felverve, pár gram tejjel és sóval, megy bele még 2 kinga csirkemell sonka, kerül még bele egy szelet ilyen nagyon kis sovány sajt. Én most ilyen csemegőborkát raktam bele, de amúgy paradicsom, saláta, bármit rakhatok, szinte nulla a kalória tartalma, és hogy akkor ez így pont annyi, mint egy üres tortilla alap, de én még ezt most megspékelem egy kis szósszal, vagy lehet tormával, úgyis közeleg a húsvét, és akkor elfogyasztjuk. Szóval elkészült a reggeli, ment rá még egy paradicsom, ezt feltekerem, és tekercsként fogom fogyasztani. Tényleg próbáljátok ki, mert isteni, és nem mellesleg a kenyeret lehet vele helyettesíteni, mert laktató. Fogjuk és szépen feltekerjük a tekercset, jó meleg, és én úgy szoktam, hogy félbevágom, mert úgy esztétikusabb, és így rajzolódik ki igazán, hogy milyen finom a mai reggeli. Egészséges, meleg, fit és fincsi. Hát ez tökéletes, akár villás reggeli, de én ilyen kézbe markolósba eszem. Úgyhogy jó étvágyat, van még tegnapi mangó, fit, citromos zöld teám, és majd jövök vissza a főzéssel, mert ebédre főzni fogok. Sziasztok! A mai ebédem rántott máj, ilyen palacsintatésztás bundába és panírra, nem a legszebb, csirkemáj, ez 118 g így bundástól, és egy marék saláta, úgyhogy ennyi a mai ebéd, nem is nagyon vagyok éhes, pedig már, csak úgy halkan sugom meg, hogy 4:45 van, ilyenkor már rég meg szoktam ebédelni, viszont nem akarok kicsúszni az esti 6-7 órai vacsiból, úgyhogy most eszek. Az én vacsim, gyrosz, hoztam 2 gyrosztálat a helyi bisztróból, és az egyik gyrosznak a felét ettem meg. Másnap reggel frissen 6:30-re már kisütöttem a pogácsát a gyerekeknek az airfryerben, és én is készítem később a reggelimet. Sziasztok, jó reggelt! Szokásos reggeli omlett, viszont most csak egy tojásból, 3 szelet csirkemellsonka, 1 szelet sajt, 2 uborka, egy kis piros arany, ami gulyáskrém. Feltekerem, aztán indulok ma nagy bevásárlásra, húsvét előttire, úgyhogy jövök vissza az ebéddel, ami vagy tegnapi máj, vagy valami saláta lesz. Sziasztok, itt a miket ettem be, épp forgatás van, Lidl-ös nagy bevásárlás így húsvét előtt, és én ma nem vettem ott ebédet, mert semmi nem volt leakciózva, és van még májam, és most fogok csinálni, a rántott májat beletöltöm tortillába, és rukkolával fogom enni, mert most pont vettem mind a kettőt, úgyhogy mutatom, mi a mai ebéd. Szóval a mai ebédem tegnapról megmaradt rántott máj, egy tortilla, édes chili szósz, és megy rá rukkola. Úgyhogy feltekerem, és így fogyasztom. Májas tortilla. Vacsorára ettem 4 darab ilyen csiamagos oregánós pufirist, csirkemelsonkával, uborkával és rukkolával. Nagyon-nagyon szeretem ezt a pufirist, kevés a kalóriatartalma, és nagyon-nagyon finom, egy kis édes chili szósz került még bele. Hát sziasztok, úristen a szempillám, ez durva. Hát nem jutottam el a pilláshoz, és már nem is fogok valószínű itt tavaszi szünetbe. Sziasztok mindenkinek, és jó reggelt nektek! Hát reggel nem a legkompatibilisebb a fejem. Sül a Fornetti a gyerekeknek, akik még alszanak. Az egyik gyerek alszik, Vivi, Marci már fent van. Barackos Fornetti, én még nem reggeliztem, pedig fenn vagyok egy órája, még nem vagyok éhes. Úgy látszik, hozzászoktam ahhoz, hogy előbb ugye mászkálok a suliba ide-oda, és aztán eszek. Másik dolog,
Elkezdődik a tavaszi szünet, és ma találkozok végre húgommal és a családjával, a gyerekeivel. Anyukámékhoz megyünk délelőtt, és ott fogunk ebédelni, úgyhogy ma nem főzök ilyen szempontból ebbe a videóban, nem tudom, mi lesz a kaja. Aztán holnap se leszünk itthon, mert holnap meg apukámékhoz megyünk, és jönnek oda húgomék is. Úgyhogy most pedig valamit gyorsan reggelizek. Tegnap volt nagy bevásárlás, van itthon minden, de most 2 napig nem kell főzni, sőt még lehet 3, hogyha küldenek a péntekiről. Úgyhogy ilyen megúszósan indul ez a tavaszi szünet. A gyerekeknek sül a barackos formetti. Mindjárt kész is van, hogy amikor felkelnek, vagyis végig fel kell, akkor meleg péksütemény várja. Hát ez ilyen most. Úgyhogy ennyi. Találkozunk az ebédnél. Majd mutatom, hogy mi lesz a reggelim és az ebéd. Jó étvágyat, Vike! El is készült a mai reggelim, egy kis rukkola, egy tojásból omlett, benne egy szelet ilyen sörfelvágott, vagy nem tudom már mi volt ez, egy sajt, egy paradicsom, úgyhogy ez a mai reggeli. Igazából minden nap ugyanez szokott lenni mostanában. A következő képkockák ismerősek lehetnek azoknak, akik látták a napi vlogomat. Itt vagyunk Szilvi mamáéknál, ahol csodálatosan meg volt terítve az asztal, itt vannak ugye a hugomék és a gyerekek, közben jó kis zene szólt. Többféle étellel készítettek egy nagy tálat, amin volt rántott csirkemell, cordon bleu, illetve csirkecombok, és ilyen jutúróval töltött és békönbe tekert kis falatkák. Minden nagyon-nagyon finom volt még francia saláta és krumpli saláta is, illetve sós dolgok, és akkor láthatjátok, hogy én ebből ettem, mindenből kóstoltam egy kicsit, minden nagyon-nagyon finom volt, illetve volt még egy ilyen aszpikos, egy ilyen töltött zöldséges dolog. Kérdeztem, hogy készült, de már nem tudnám nektek elmondani. Ez ilyen gyönyörű salátalevelen volt tálalva, és volt egy pár sütemény is, kislinzer, sósak, perec, és ez a gyönyörű kis kosárka, amit szintén ők készítettek. Egy ilyen nagyon finom mascarpone és vaníliakrém volt benne, és ebbe voltak belerakva különböző gyümölcsök, mint például kiwi, szőlő, eper és áfonya. Ebből egy ilyen kis darabot megkóstoltam, és nagyon-nagyon finom volt. Szilvi mama rakott oda kaját, de én vacsorára nem abból ettem, hanem 3 pufiris megkentem májkrémmel, uborkával, édes csili szósszal és koktélparadicsommal. Viszont másnap reggel, mondom, megkóstolom ezt a protein joghurtot, amit a Lidlbe vettem, és akkor amit anyu küldött sósakat mártogatom bele. Hát ez sajnos a kukában végezte, borzasztó rossz íze volt, úgyhogy többet nem veszek, maradok helyette a naturjoghurtnál, ami az egyik kedvenc ételem, és hát akkor végül is arra cseréltem le, és abba mártogattam ezeket a kis sós falatkákat. Ezen a délelőtt tesómék nálunk voltak, és közösen átmentünk apukámékhoz, ahol ebéddel vártak minket. A leves az egy ilyen tárkonyos csirkegombóc leves volt. A másodikból itt is többféle volt egy hatalmas nagy adag ilyen saláta, és volt ez a cannelloni, ami egy ilyen paradicsomos, darált húsos ragú, sült krumpli, rántott csirkemell, volt még 1000 szigetöntet, és volt egy ilyen kis csirkés dolog, ilyen gyrosz tálszerűség, azt mindenki összerakta, aki szeretett volna olyat enni, valaki ezt evett, valaki azt, én megkóstoltam a cannellonit, nagyon-nagyon ízlett és nagyon-nagyon finom volt, illetve én is ettem egy rántott húst, egy kis krumplit és salátát. A desszert az egy házi készítésű Kinder Bueno torta volt, úgyhogy én ebből is kóstoltam egy kicsit, és a másik, ami nagyon-nagyon ízlett, ez amit itt láttok a képen, egy ilyen jutúróval töltött ilyen sós kis rákcsa, na az, ami igazán az én ízlésem, de a torta is nagyon finom volt, úgyhogy abból is ettem egy kicsit, ahogy láthatjátok.
Vacsorára én készítettem a pizzát, itthonról vittem alapanyagokat, vittem a kis piros sütőmet és a 72 órája hűtőben lévő tésztámat, úgyhogy igazából arra gondoltam, hogy miért ne lehetne itt is megsütni, szerettem volna, hogyha tesómék is megkóstolják. Most sütöm a pizzát. Ahogy sültek a pizzák, mindig került ki egy az asztalra, és mire megsült minden, én már csak ennyit láttam belőle, mindenkinek nagyon-nagyon ízlett. Másnap reggel még mindig eszem, amit Szilvi mama küldött, sósakat, natúrjoghurttal, koktélparadicsommal és zéró pepsivel. Ezen a napon nem kellett főzni ebédre, egy kicsit felturboztam a tárkonyos levest, jól betárkonyoztam, és ugye küldtek még salátát, krumplit sütöttem hozzá, volt még cannelloni, illetve rántott hús, úgyhogy mindenki elvett igazából azt, amit szeretett volna, délután pedig elkészítettem a töltött káposztákat, betöltöttem, mert úgy gondoltam, hogy akkor most én fogok tölteni húsvétra, és ez egy ilyen paradicsomos káposzta lesz majd, édes káposztába töltögettem be, hogy már másnap, amikor felkelek, csak felrakjam főni. A betöltött káposztákat beraktam egy fazékba, és ment rá még apróra vágott, ez pedig ment a hűtőbe, majd másnap fogom főzni. Vacsorára a maradékokból készítettünk tortillalapot, elővettük, beleraktuk a rántott húst, csirkehúst, és ment rá öntet. Volt még a pizzából is, amit én sütöttem, úgyhogy ez volt a reggelim. Tegnap előkészített káposztát felraktam főni, készítek egy paradicsommártást, azt majd akkor rakom már rá, amikor félig megfőtt, és a Lidlbe vettem ezt a halászlét, ami most pontszelettel van. A legutóbbi az harcsa volt, és utólag mondom ezt nektek, hogy nekünk a harcsa sokkal, de sokkal jobban ízlett. Ez a pontyos, ez nagyon zsíros volt, teli volt szálkával, és a leve az jó lett volna, de valahogy ez a haltípus nekünk annyira nem jött be, úgyhogy maradok a harcsánál, ha legközelebb veszek, csak olyat veszek. Ízre mondom, nem volt rossz, de maga ennek a halnak az íze nem igazán nyert el a tetszésünket, főleg azért, mert úgy kellett tenni, hogy folyamatosan a szálkákat vadásztuk, itt pedig a töltött káposztám, amin mutti paradicsom szósz került a végén egy minimális rántással, és tejföllel tálaltuk, és nagyon-nagyon finom volt. Idén mi nem vettünk húsvéti sonkát, helyette ezt a kolozsvári szalonnát vettem, amit olaj nélkül saját zsírjában fogok lesütni, és különbözőképpen esszük. A gyerekekét külön kivettem, fel fogom vágni, és túrós csuszaként fogják fogyasztani, kifőtt tésztával, túróval és tejföllel összekeverve, mi pedig csak sült szalonnaként fogjuk enni, ők úgy nem szeretik, úgyhogy azért gondoltam így, hogy ők is mindenképpen egyenek belőle. Mi ettük hozzá ezt a tormakrémet, amit a Lidlbe vettem, és nagyon-nagyon finom volt, illetve hát sült szalonna, kenyér, zöldségek, lilahagyma és főtt tojást ettem még mellé. Isteni finom volt ez a kolozsvári szalonna, és nagyon-nagyon ízlett, közben megy a Forma 1. Idén is csak én és párom ettem a kalácsból, és egy kalácsot nem ettünk meg ketten sem, egy-egy kis szeletet ettem reggel. Most nem akarom a különleges. Várjál, vegyük ki egyből az egészet. Be tudod zárni, Mivike? Házi fagylat. Nem akarom a különleges. Mi volt ebbe, Mivike? Ez a különleges. Igen, banán, natúrjoghurt, és valamelyikbe gyümölcsjoghurt, és ez a banános egyveleg. Na, elkészült ez a különleges, és reméljük, hogy finom is lesz. Sziasztok mindenkinek, itt a Miket ettem be, húsvét hétfő van. Korábban ebédelünk, mert Vivikével elmentünk egy nagyot kirándulni itt a környéken. 6000 lépést tettünk meg, úgyhogy mire hazajöttünk, 11:30, úgyhogy esszük a tegnapiakat, Marci túrós csuszát, mi halászlevet, Vivike töltött káposztát, úgyhogy ma nem főztem. Nagyon szép időnk van, nagyon jó időnk van, úgyhogy majd mutatom a továbbiakat, a tegnapi ebéd, a mai, illetve majd jövök vissza az esti vacsival. Hát akkor mutatom az ebédet, ami ugyanaz, ami tegnap volt. Vacsorára még mindig volt a vendégségből ez a rántott hús, úgyhogy tortillába raktuk bele zöldségekkel, sonkával, öntettel. Jó reggelt, sziasztok! A mai reggeli vajas kalács, még mindig a Lidl-ös, csak én eszem. Aztán egy szelet ilyen szalonna,
a pizza partiról, és 2 paradicsom. Ezen a napon, ahogy a napi vlogban is láthattátok, Debrecenben voltunk játszótéren és a Nagyerdőn, majd hazafele a Mekibe vettük az irányt, ahol elfogyasztásra kértünk egy pár dolgot, illetve elvitelre is vittünk haza. Ilyen mustáros sertésburgert ettem, egy krumplit és egy zéró kólát, délután pedig limonádét készítünk, vettünk mentát és citromot. Vacsorára készítettem egy nagyobb adag salátát, amin igazából semmi nincs, csak só, felvágva zöldségek, és ezt fogok enni egy kis tonhallal. A zöldségekre ráhalmoztam a tonhalat, és így fogyasztottam. Ez volt a vacsorám. Reggelim pufirizs, ami oregánós, csiamagos, volt még egy fél májkrémem, erre került uborka, paradicsom és házi limonádéval fogyasztottam, ezt is láthattátok a napi vlogban. Sziasztok! Most állítottam le a csirkét, reggel 9 óra 43 van, fél 9-kor már kész volt a rizs. Itt van a csirkecomb az airfryerben, mert megyünk el itthonról, megyünk ilyen körjárat, Repont, Vinted, Géles automata, játszótér és ilyesmi, úgyhogy ha hazajöttem, akkor mutatom, mi az ebéd, semmi extra, de nyilván most meg kellett előtte főznöm, mert mire hazajövünk, már éhesek vagyunk, és nem akarunk majd gyors kaját enni, úgyhogy amúgy is korán keltem, és így mindennel végzek időben. Házi limonádé mentával, a bírsalma befőtt a Lidlből, airfryerben sült csirkecomb, és főtt jázmin is. Jó étvágyat! Kivételesen uzsiztam, egy ilyen magas proteintartalmú szeletet ettem, párom pedig az Aldiból hozott egy pizzát, amiben 3 van, és láthatjátok, hogy rakom be a sütőbe, hogy egyszerre 2-t meg tudjak sütni, félbevágom, mikor pedig megsültek, akkor ez volt a vacsoránk, én 2 ilyen szeletet ettem, és raktam rá rukkolát, emellé pedig készítettem egy salátát magamnak, amire került naturjoghurt és édes chili szósz. A salátában répa volt, uborka, paradicsom, kukorica. Másnap még volt a pizzából, úgyhogy egy pizza szeletet ettem rukkolával, paradicsommal és limonádéval. Sziasztok! A mai ebédünk csirkemelből, pörkölt, tarhonya és uborka saláta. Milyen az ebéd, Vivike? Finom. Finci? Jó étvágyat, Marci később eszik. Én vacsorára salátát ettem, sajttal, csirkemelsonkával, naturjoghurttal és egy kis édes chili szósszal. Másnap reggel ismételten az új kedvenc reggelimet készítem el, ezt az omlett tortillát. Mostanában ezzel ki tudom váltani a kenyeret, került bele csirkemelsonka és saláta. Van, mikor késsel billával leszem, ha ahhoz támad kedvem, de van, mikor csak a kezembe fogom. Háttérben Marci girosztálja, ez 3200, közben elmegy a hangom, ez meg az én kis sajtálam 2100, van benne ilyen rizssel töltött, van benne sima sajtgolyó, 4 darab krumpli, hát picit ez oda, nem baj, és szószika, úgyhogy kóstolunk, mert úgyis rég volt már kóstolás. Na, itt is vagyok, és kóstolni fogunk. Megnézzük ezt a sajtgolyót. Közben vlogolok is, úgyhogy van 1000 dolog. Na, nézzük is meg, hogy milyen. Ez isteni. A kis rapogósra sült krumpli. Kíváncsi vagyok, hogy a szósz az milyen. Ugyanaz, amit a hamburgerhez adnak, vajon? Hasonló. És akkor nézzük meg ezt a rizssel töltött, paradicsomos rizssel töltött dolgot. Még ilyet sosem ettem. Nem csak rizs volt benne, hanem paradicsom, szósz és mozzarella is. De jó. Ezek a zöld fűszerekkel, ezzel a paradicsomos dologgal, mint hogyha pizza lenne, de nyilván nem ez. Úgyhogy ez a mai ebédem, isteni finom. Ha Debrecen vagy környékén laktok, nem reklám, én ajánlom ezt a kajádát, mert isteni finom a pizza, a gyrosz, a hamburger. Nyáron szokott lenni még fagylalt is, az a csavaros, azt hiszem, de a pizza, az nápolyi.
kemence, kinti helység is van, kint is tudtok enni, bent is légkondicionált helységben, játszórész is van a gyerekeknek, úgyhogy nagyon szuper. 5/5. Estére megint ugyanazt tettem, amit reggelre, egy tojásból omlett, feltekertem sonkával, zöldségekkel és gyöngyhagymával. Szép jó reggelt, sziasztok! Késői reggeli, szombat, 8:35, házi gofri, nem én csináltam, nekem nincs gofri sütőm, erre megy majd egy kis eper lekvár és egy kis tejcsi. Ebédre paprikás csirke fog készülni, olajon lepirítom a hagymát, a paradicsomot, a paprikát, rárakom a csirkehúst, amikor kifehéredett, akkor megy rá még fűszerpaprika, bors, só, egy jó nagy csomag olsó tésztát főztem ki, krémleves is lesz még, fő rotyog a csirke, úgyhogy ez a mai ebédünk. És ezen a napon volt a pápának élőben a temetése, amit végignéztem főzésnél, karalábé krémleves, pirított kenyérkockával és a paprikás csirke olsó tésztával, illetve kovászos uborkával. Még ebéd után begyúrtam egy pizza tésztát, ez most nem nápolyi lesz, hanem ilyen házi tepsis tészta, úgyhogy ez lesz a vacsoránk. Fogtam a tepsit, beleraktam a tésztát, ment rá egy doboz konzerv, paradicsom, mutti, volt még mozzarellám, amit most lereszeltem, ment rá szalámi, aztán még egy réteg mozzarella, sonka, és a végén megint sajt, szóval ilyen dupla sajtos lett, és isteni finom volt, bár én a nápolyi pizzáért vagyok oda, néha ezt is megeszem, úgyhogy ez volt aznap a vacsink, én 2 ilyen kis szeletet ettem. Sziasztok, jó reggelt! A mai reggelin ez a corn waffles, 2 darab, rajta 2 ilyen, hát ez a Lidl-os már nem nosztalgia szelet és egy paradicsom. Úgyhogy majd jövök vissza az ebéddel. Maradt még pizza, de én nem azt teszek. Ebédre úgy csináltam tegnap, hogy legyen mára is, tehát nem csak csirkecombok voltak a paprikás csirkébe, hanem csirkemell is, jó nagy adag volt, és készül egy újabb adag limonádé mentával. Vacsorára sült kolbász lesz, találtam a fagyasztóba egy kolbászt, és az airfryerben megsütöttem, annak az 1/3-át én ettem meg, a többit párom, volt hozzá mustár, uborka, egy kis kenyér és gyöngyhagyma, másnap reggel pedig iszom a limonádét, amit tegnap készítettem, és a hűtőben volt. Ez a gyöngyhagyma ilyen borecetben érlelt, volt hozzá még egy kis kenyérvég, egy tojás és egy lesütött sonka limonádéval. Sziasztok mindenkinek! Ma itt nálam április 28 hétfő van, nálunk még tavaszi szünet van, úgyhogy főzni kell. Tegnap elfogyott minden főtt kaja. Az ebéd lesz egyszer, van egy bontott túrom, túrógombóc, hamis túrógombóc, aztán találtam darált-húst, meg is csináltam így fasírtnak, ezek most ilyen hosszúkásabb alakúak lesznek. Aztán van jászmínrizs, és a fagyasztóba találtam húslevest, azt most kiolvasztom, és főzök bele répát, úgyhogy jövök vissza a kész ebéddel. Szóval jól jön ilyenkor egy kis mencsvár húsleves, elkészült a gríz, a jászmínrizs, a kihűlt grízhez pedig megy majd a túró, sütésre várnak a fasírtok, fel van szeletelve a répa, itt a hamis túrógombóc, pirított zsemlemorzsában megforgatom, ezt a gyerekek ették, illetve másnapra is maradt, mert nem ették meg, nekünk pedig sülnek a fasírtok, amihez rizs lesz, és akkor ott van a felturbózott fagyasztóból kiszedett húsleves, amit befőztem egy kis répával. Én nagyon kicsi levest tettem, mert igazából ez egy kompótos tányér, most ehhez volt kedvem, illetve itt van a fasírt, egy kis dinnyével, koviuvival és a rizssel. Estére hoztam a helyi bistróból egy gyrosztálat a gyerekeknek, párom hamburger menüt kért krumplival, szósszal és hamburgerrel, ami ugye egy gyerekmenü igazából, én pedig a gyroszpitát választottam, hát nagyon jól jártam vele, mert hatalmas adag volt, alig bírtam megenni, de végül megettem.
Sziasztok mindenkinek, a cicák reggeliznek, illetve sacika. Ma nálam április 29 kedd van, ami azt jelenti, hogy nálunk ma van az első tanítási nap, egy nappal nekünk hosszabb volt a tavaszi szünet, és 2 napig még iskola van, aztán 4 nap szünet, szóval ebben a 2 napban itt az utolsó etapban nagy főzések nem lesznek, ma maradékot fogok enni, van még fasír, illetve van túrógombóc a gyerekeknek, mert ma rántott sajt lesz, ahogy láttam. Szóval ezt Marci ebédre meg tudja enni a leves után. Ma megyek szépülni, felrakatom újra a szempilláimat, mert most ugye a tavaszi szünetben nem nagyon volt időm ezzel foglalkozni, illetve a holnapi nap sem lesz már főzés, mert holnap meg nagy bevásárlás lesz az anyák napjára és a május 1-i hétvégére, meg vendégeink is lesznek, szóval holnap valószínű, hogy valami ottani ebédet fogok venni, salit vagy valamit. De még tartsatok velem ebben a 2 napban. A reggelin pedig szokásos szerintem tortilla lesz, ami omlett tortilla, vagy tojás tortilla, úgyhogy mutatom, ha elkészült. Na, el is készült a reggelim, ami végül nem tortilla lett, mert egy tojásból és inkább egy pici sajtot szórtam rá, volt még egy utolsó ilyen pufirizsám, egy szelet sör felvágott és egy paradicsom, úgyhogy jó étvágyat! A mai ebédem tegnapról maradt 90 g fasírt, azt felvágtam, beleraktam egy tortillába, egy uborka és egy kis ketchup, illetve minimális sajt, feltekerem, és ez lesz a mai ebédem. Úgy kóstoljuk is meg, ez csak ilyen gyors bekapós, aztán indulok a körmöshöz. Nem a körmöshöz indulok, hanem a pilláshoz. Isteni ez a kis wrap, jövök vissza majd a vacsival. Vacsorára ilyen bagettet fogok sütni, amit párom vett az Aldiban, az airfryerben sütöttem meg, így néznek ki sütés előtt, és így pedig sütés után. Én ebből egyet ettem vacsorára, a gyerekeknek nem jött be, úgyhogy reggelre még maradt egy csomó. Ezt fogyasztottam egyébként egy ilyen salátával, amiben volt reszelt nyersrépa, uborka, paradicsom, naturjoghurt és fokhagymapor. Na, jó reggelt! Maradt még 2 ilyen meleg szendvics tegnapról, a gyerekeknek abszolút nem ízlett, úgyhogy párom megevett 3-at, én 1-et, és akkor itt van még 2, igen. Úgyhogy erre került egy pici majonéz, egy kis paradicsom, és jövök vissza a mai ebéddel, ami a Lidlben lesz, mert megyek bevásárolni. Hát sziasztok, itt a Miket ettem utolsó napján. Voltam bevásárolni, lesz vagy már van róla videó, anyák napjára és a vendégségre. És a mai ebédem egy tasakos paradicsomleves, egy saláta box, illetve egy 2 kalóriás őszi barack innivaló. Az egész így 500 kalória sincs, és nagyon-nagyon komplett ebéd. Van benne hús is, zöldség is, úgyhogy minden, ami kell, egy kis leveske, mutatom, fordítom a kamerát. Könnyű, finom ebéd, kalória szegény, ez a mai, és ez jutott, és én ennek nagyon örülök, hogy ez jutott. Estére flammkuchen lesz, a Lidlbe vettem le akciózva, azt fogom megsütni, és én valószínű salit is eszek mellé. Szerettem volna ezt a részt úgy lezárni, mivel kevés kóstolás volt benne, hogy egy pár szót így ejtek erről a részről. Volt egy tavaszi szünetünk, ami nagyon szuper volt, és nyilván volt egy húsvétunk, ami egy kicsit megemeli a kalóriabevitelt, de hát ez teljesen normális, hiszen utána másnap kezdődik újra a nap és odafigyelés, és elég jól megy mostanában ez a kalóriaszámolgatás. Nagyjából már, ha az ember nem is viszi fel, de mindig felviszem természetesen, akkor is nagyjából tisztában vagyok vele, hogy mi az, amit ehetek és mennyit, és inkább hangsúlyozom van, hogy mennyit. Tehát bármit megeszek most is, de csak mértékkel, nem zabálok, mert annak rossz vége lesz. És érzem is magamon, hogy sokkal fittebb vagyok, meg feszesebb vagyok, és centiben nagyon-nagyon sok lement, és remélem, hogy a kilók is előbb-utóbb beindulnak. Nem állok mérlegre csak ilyen 2 hetente, pont amiatt, mert nem akarom, hogy elvegye a kedvemet, hogyha nem mozdul a mérleg. Valaki írta múltkor ezt a kenyeres dolgot, hogy ne egyek, és valóban az első 2 napban baromi nehéz volt, valahogy megszoktam. Ebben a részben talán ettem egy fél szelet kenyeret, vagy max. 1-et, nyilván ettem tortillát, tehát egy csomó mindennel tudom helyettesíteni pufirizssel, volt, hogy ettem egy szelet kalácsot, de most már nem a szendvicsekből áll a napom, sőt, azt se tudom, mikor ettem utoljára szendvicset, szóval találtam új alternatívákat, és nagyon-nagyon örülök neki. Köszönöm, hogy itt voltatok ebben a részben, sok kóstolás ugyan nem volt, és sok új étel sem, viszont ez egy ilyen
itthon ülős időszak volt a gyerekekkel, és hát nem az újdonságok hetéről szólt, nem az újdonságokról szólt ilyenkor a konyhám, hanem arról, amit ők szeretnek igazából. Ide berakom az esti vacsimat, a flammkuchent, ahogy megsült, biztos finom lesz, úgyhogy találkozunk a következő részben. Ha tetszett a videóm, akkor dobjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, legyen szép napotok és szép májusotok, és boldog anyák napját, nem tudom mikor megy ki ez a videó. Sziasztok!